Március 15-e alkalmából rendhagyó emlékműsort szerkesztettek a református gimnázium diákjai. Több mint 70 tanuló dramatikus játéka tette elevenné a 48-as forradalom első napjának történéseit, és jelenítette meg a Tatai főtéren létrehozva történelmi helyszíneket. Megjelent a Pilvax kávéház, a Piac tér, a Nyomda, a Városháza és egy családi ház pincéje Táncsics börtöneként szolgált. A 2-4 perces jeleneteket a szereplők a sorra érkező csoportoknak újra és újra eljátszották. Nagyon egyszerű módszert választottunk, előszedtük az 1848. március 16-17-18-ai napilapokat. És ami abban van, olyasmi. Még a piaci jelenet is olyan, tehát amiről nem maradt fönt feljegyzés, de a fordulatai, a durva kiszólásai például azok benne vannak a másnapi lapokban. Tehát nagyon próbáltunk autentikusak lenni. Nyilván egy-két karakter próbáltunk kiegészíteni, mert kevés volt. Nagyon érdekes volt, amikor azzal szembesültünk, hogy az elképzelt karakterek, amikor a gyerekek elkezdték élni őket, akkor kerek karakterként, tehát hiteles személyiségként működtek, tehát úgy tűnik, hogy jól eltaláltuk. Egyfajta cinizmus, egyfajta nyelgeséget, egyfajta rémülködést, ijegységet, egyfajta nagyon merev jogszabályokhoz való ragaszkodást, és így tovább, tehát a karakterek élhetővé váltak. És aztán utána mindegyik jelenet megkapta maga vázlatát, és ezt még ők feltupírozták, feldíszítették. Ugye egy szigorú szabály volt, hogy a jelenet belépő és kilépő pontja között a távolságnak olyan 8 percen belül kell maradnia az elhelyezkedés együtt, mert hogy ugye 11 csoport járja körbe, tehát 11-szer jönnek egymás után a csoportok, 11-szer adják elő egymásnak. A játék, illetve a forradalmi nap megjelenítése a Pilvax kávéházi színnel indult. A bécsiek, egy jámbor bárány szerint emberek. A bécsiek, az ismert csörigók és rántott csirke evők. A bécsiek, akik a politikából csak annyit értenek, hogy a legjobb hallgatni. A bécsiek forradalmat csináltak! Metternich, a vénhez sakár menekül. Nyugalom, fiatalok, nyugalom! Kossuth azt kérte, hogy a szombati országos vásáron nyilassunk alá petíciót, hogy legyen 100 000 érve a változásra. Egész Európa mozog. És többet idő hosszas tanácskodásra, vagy halogatásra. Tenni kell, és mindjárt holnap. Hát, ha holnap után már késő lesz. De mit tehetünk holnap? Adjuk közre a petíciót. Az olyan jogászok. Hosszú és értezetlen. Nem a Kossuth levelére gondolok. Tegnap összefoglaltuk 17 pontban. Mit kíván a magyar nemzet? Petőfi úr, a Belzenémi feleresztő. De hát tudja, hogy... Maga nagyon sok vendéget mond ide. Billinger úrnak fontos, hogy maga csak alkosson. Fiatalság, bolondság! Mifél Sándor? Rajta magyar, híja, haza, itt az idő? A forradalom indulója! Elébb állítsd a magyar talpra, aztán jöhet a rajta. Még ma éjjel az utasításait szerint kiavítom. Felolvasod? Ez kelleni fog holnapra, amikor kimegyünk az utcára történelmet csinálni. És ide még azt is vegyünk bele, hogy a politikai státusz foglyok szabadon bocsátasson. Miért? Hány politikai fogoly van Budán? Egy vagy kettő? Mindegy. Jó hangzik. Vegyük bele azt is. 13 pont? Akkor ezt a két követelést összevonjuk. Itt, meg itt, és már is 12. Ha jókor van, holnap késő lesz talán. Akkor miben maradunk? Ma kikiáltjuk a forradalmat. Körbejeljük az üzemet. Csatlakozik a Dóri fiúság, aztán Pest megyét és Pest városát szólítjuk fel, hogy fogadja el a magyar nemzet követeléseit. Először az orvosi karra megyünk. Ha a katonaság lövet, kéznél lesz a segítség. Aztán a mérnök karra. Ők Pest legjobb verekedői.
Utána a bölcsészkar, mert ők sokan vannak. A ti életeteknek a szabadság olyan, mint halnak a víz, vannak a rengeteg. Legyetek halni készek vére, inkább, mint élni nélkülök. Uraim, a likőrök! Minden emberben nézve veszélyes a vállalkozás, amihez ma fogunk. De nagy a nemzet dicsősége, ha győzünk, ha elveszünk. Tetre! Ifjak, tetre végre! Verjük le a lapatot, mit sajtunk el szentségre, istentelen kézrakott! Életünk a hazáért! Kiderült, hogy Bécsben forradalom tört ki, és akkor a 12 pontot írtuk össze, és elindult a forradalom itt is Magyarországon. Milyen a hangulat? Azt hogy elevenítitek meg? Hát elég intenzív, erőteljes, szenvedélyes, olyan hazafias. Mint ifjak kell, hogy feltűnjünk a kávéházban, ezért utána néztünk, hogy hogy néztek ki akkoriban, és megpróbáltuk feleleveníteni. A láz, hogy ez mennyi feszültséget és mennyi mindent fogott magukba, és milyen lelkesek voltak, és mindezt a hazáért tették. Először minden csapat választott magának helyszínt, és akkor először megpróbáltuk magunkat beleélni, ugye megkaptuk a szöveget, megbeszéltük, hogy öltözzünk fel, hogy belepasszoljunk a témába. Sokat gyakoroltunk. Szerintem ez nagyon jó ötlet, mert ugye nem a megszokott, amikor meghallgatjuk, felolvassák a szokott szöveget, amit minden évben szokott lenni. Helyette most egy újdonság, és egy kicsit interaktívabb lesz szerintem, és sokkal közelebb lesz az emberekhez, és talán jobban megérinti őket az események. Beleéljük magunkat, és egyé válunk a szereplőkkel, és ugyanazt érezzük, vagyis próbáljuk átérezni, amit ők akkor. Meg vannak bolondulva itt a népek. Fős alá rohangálnak a fiatalulak. Nem vásárolnak semmit, pedig szép a portéka. Azt hallotta a koma asszony, hogy reggel micsoda skandalum volt a Korona Herceg utcában? Jaj, ne is mondja, az a sükei fiú. Kiment reggel, aztán valami pontokat kezdett mondani. De hát dadog az Isten adta. Pedig valami papnak a fia. Mit kíván a mama magyar? Szóval néhányan megajánlották, hogy inkább az elmekortani osztályon volna a helye. De az valami spion volt, nem? Az ám, valami német spicli, hogy törje ki a nyavaja őtet is. Úgy elkergették Heisze, hogy a segét verte az ina. És mik azok a pontok? Úri huncutság, az nem értünk mink azokhoz. Mit kívánna gazdura? Valami jóféle lélekmelegítél, volna ebbe az imankós időbe. Na jöjjön csak közelebb, jól megszámolom magának a derék magyar? Nehogy már itt akarjon szívóriumot venni, ezek csak köpnivaló vizek. Majd szombaton a vásárban, ha megint eljön az a panyolai csapláros. Gyötrelmes volt a tavalyi év, még nyári délben is szürke volt az ég. Nem is termett semmi. Ezek a pesti népek azt mondogatják, hogy még az íjségszikla is kilátszott a Dunából. Nyomorult egy évünk lösszöz is. De! Ezek a fiatal urak mit rohangálnak erre fel, mint a megkergült birka? Valami egyetemista urak. Petícióznak, valami kérelmet írtak. Biztosok a tanulnivaló, mög a tandíj. Már meg így bőt időben már kevés a vígasság. Mondta is otthon a férjem, nehogy valami ribillióba keveredjek itt Rákoson. De én azt hallottam, hogy az urak Pozsonyban valami fontosat tárgyalnak. Fontosat? Nem fontosat. Mindig csak rajtunk csattan az ostor. De ez a Kossuth most arról beszél, hogy el kéne törölni az úri széket. Hát az jó lenne, mert az nem Istentől való dolog. A jó múltkor is elbitangolt a tehénket. Tudod, ha ezek tényleg még földet is adnak, én is beállok, még nemzetőrnek is. Ne bolondozz már! Kinek kellene érte a vén fejeddel? Figyelem, figyelem! Figyelem, figyelem! Itt a 12 pont, pisson a nyomdából! Tessék, vegyék, vigyék, olvassák! Figyelem, figyelem! Itt a 12 pont! Vegyék, olvassák! 12 pont! Délután 3-kor népgyűlés lesz a múzeumnál. Jöjjenek petíciózni! Mit kíván a magyar? Délután 3-kor népgyűlés lesz a múzeumnál. Gyerekek, menjetek haza! Nem olyan idő járja most, hogy az utcán szaladgáljatok. De jegyezzétek meg, nagy napja lesz ma a magyarságnak. Esernyővel a kezünkben nem vívjuk ki a szabadságunkat. Fegyverezzük fel magunkat! Fel Budára! Utánam! Én egy kofa asszony vagyok. A jelenet, amit előadtok, az micsoda? Ez egy piacról szól, ahol megláthatják, hogy a paraszt emberek hogyan
élték meg ezt a március 15-i napot. Hát vásárolnak az emberek, vagy jönnek petíciózni, hirdetik, hogy hol lesz népgyűlés. Hogyan reagál erre egy kofa? Mérges, mert elviszik a vásárlóit. Valamikor átalakul ez az érzés forradalmivá? Igen, amikor föltűzzük a kokárdákat. A gyerekek nagyon ügyesek voltak, hát így elcsíptünk az órából egy-egy fél órát az órákból, hiszen tanítom a gyerekeket, akik ugye itt a piac téren adják elő a jelenetet, és mondom, az órákat sikerült erre felhasználni. Kellett-e valami több, mint ami a tankönyvben benne van, mint amit eddig megtanultak március 15-éről? Hát nyilvánvalóan azért kellett átérezni inkább a kornak, ennek a csodálatos korszaknak, mint március 15-e jelent, és a reformkor és az utána jövő forradalomnak a korszaknak beleélni magukat, nyilvánvalóan. És hiszen ezekről, hogy a mindennapi ember, egy gazda, egy kofaárus, hogyan éli ezt át, ezt azért meg kellett egy kicsit beszélni, de nagyon ügyesen átszellemültek a gyerekek. Miért jó ez a fajta megemlékezés szerinted? Egyszerű a válasz, sokkal közelebb hozza az adott korszakot, sokkal jobban bele tudja élni a gyerek magát, a diákok magukat, sokkal jobban át tudják élni, és talán ezáltal magukénak is érzik jobban ezt az örökséget, amit Petőfiék, Kossuthék, Széchenyiék ránk hagytak. A következő szín a Landerer nyomda volt, amelyet a Fischer házban rendeztek be. Landerer úr, ahogy kérte, tegnap kétszeres papír mennyiséget áztatottam. Kiszedjük, amire nem lesz szükség. Lassan-lassan, tegnap bizalmas forrásból megtudtam, hogy ma rebellió lesz a városban. Ide érnek mindenféle firkászok, és valamit ki akarnak nyomtatni. Ahhoz kellhet a papír. És ha ide jönnek, mi mit csinálunk? Hát maga csak maradjon az eszénél. Ha kevesen jönnek, megverjük, és elkergetjük őket. Ha sokan jönnek, engedelmeskedünk. Isten neki, csinálja, amit akarnak. Már jönnek is. Sokan jönnek. Adjon Isten Landerer polgártár. Nyomtassa ki ezt. Mi ez az irat? Ez a magyar nép óhajtása. Nyomtassa ki. Lehetetlen, nincs rajta az engedélyezés. Hiányzik a cenzor pecsétje. Most mi lesz? Foglalják le a csajból. A lép nevében lefoglalom. Erőszaknak ellent nem állhatok. Glucsul, tegye, amit az urak kérne. Kérem, hogy azért zárjál az igazán szépen szolálhatok. Sándor, kérem a nemzeti dalt is. Nincs nálam kézirat, én ezt fejből mondom. Akkor így leemlékezem. Talpra magyar, hi a haza! Itt az idő, most vagy soha! Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés válaszható. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot! A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Petőfi úr, elkészült az első példány. Délután 2-re készhez 3000 a gépek, tovább is működnek. Az 1848. március 15-én kiírt sajtószabadság első nyomtatott példánya, és így a magyar nép első lélegzete. Osztátok ki a röplapokat, aztán küldjétek haza az embereket ebédelni. Délután 3-kor népgyűlés a múzeumnál. Én elviszem a múzeumba, ott a helye. Én beszélek bajszigazdó, hogy ez este bármi változik. Csak az így kicsit. Meg laborfalvi róza kell a színpadra, igaz? És kiállott volna ellen. Ezrel és ezren valán. És minden arcon, minden szemen rettenetes volt a láng. Egy kiáltás, egy mennydörgés volt az ezerek hangja. Oda tört a sajtót és a zárját lepattantotta. Szabad sajtó, már ezentúl nem féltelek nemzetem. Szívedben a vér megindult és élet a fél volt tetem. Délután 3-kor népgyűlés lesz a múzeumnál. Petőfi úr forradalmi verse. Délután 3-kor népgyűlés lesz a múzeumnál. Petőfi úr forradalmi verse. Éljen a magyar szabadság! Jöjjenek az urak! Hát
Hát most azt játsszuk el éppen, amikor március 15-én a nyomdában, ahogy a márciusi fiak idejöttek, és mi engedelmeskedtünk, hogy kinyomtassuk nekik a 12 pontot. Akkor játszunk most egy kicsit, remek volt az alakításban. Korabeli újságíró vagyok, mondd el, mi történt itt? Hát igazából ugye kitört a forradalom, idejöttek az ifiak, és egy sajtót kellett lefoglalniuk, hogy ki tudják nyomtatni a 12 pontot, és mi melléjük álltunk, és így engedelmeskedtünk nekik. Miért kellett engedelmeskedni? Hát igazából, mert mi velük vagyunk, csak úgy a törvény miatt, úgy papíron nem, de egyébként igen. Milyen volt készülni erre a játékra? Hát elég vicces volt. Még így kellékek meg ilyesmi nélkül, és akkor sokat nevettünk. Valahogy március 15-e egy kicsit másképp látszik-e most benned, mint korábban a tanulmányaid során? Hát igen, talán most egy picit jobban így átélem, mert ugye szereplünk benne, és akkor így próbáljuk visszahozni azokat a régi ilyen emlékeket. A Székesfővárosi Városházát a Tatai Polgármesteri Hivatalban rendezték be. Két szereposztásban is játszották az ott történteket. Az egyik jelenetben Bene Balázs, a másikban Beró Henrietta alpolgármester asszony volt, Pest városának szívbeteg polgármestere. Nagyon szépen köszönöm a felkérést a Református Gimnáziumtól. Nagyon jól esett, hogy azt gondolták, hogy szívesen részt vennék ebben a programban, hogy a gyermekeknek interaktív módon mutassák meg 1848. március 15-ének eseményeit, és nagyon nagy örömmel kapcsolódtam be. Nagyon kedves és frappán szerepet kaptam, Bene Balázzsal felváltva jártuk polgármester urat, aki lényegében szívbeteg, próbál az eseményektől távol maradni, ezért az alpolgármestere bízza rá az aznapi történéseket, de a végén ő lesz a feszültség megoldója, és mégis lepecsételi a 12 pontot. Nagyon nagy élmény volt a gyerekekkel próbálni, nagyon aranyosak, nagyon ügyesek, hihetetlenül mozgékonyak, nagyon gyorsan tanulnak, és egy tényleg felemelő élmény volt, úgyhogy köszönöm a Refinek, hogy ebben részt vehettem. Eddig nem volt ilyen formában március 15-i ünnepség. Mindig megszoktuk, hogy egy osztály felkészül, bemutatja a műsorát, átérezzük az eseményeket, megtapsoljuk, de nem saját élménnyel távozunk arról az eseményről, csak is azok, akik szerepeltek benne. Így minden tanulót bevonnak, a gyerekek külön készülnek minden eseményre, ugye 6 helyszín van, Táncsics kiszabadításától kezdve a Pilvax kávéházig mindent bevontak, az egész Kossuth teret, az iskolát, az önkormányzatot, és én azt gondolom, hogy ez sokkal jobban megtanítja a gyerekeknek, hogy március 15-e szelleme miről szólt, hogy mi az, hogy szabadnak lenni, hogy mi az, hogy együtt egymásért küzdeni, és az országért is tenni. Én Szepesi polgármester úr vagyok, Pestnek a polgármestere, és ugye egy ülést játszunk el, amiben ugye betörnek a Petőfiék, a szabadságharcosok, és a 12 pontot megmutatják nekünk, és azt én a végén lepecsételem. Milyen az érzelmi hullámzás ennek a jeletnek? Hogy ül le a testület, és aztán milyen nyomásnak engedve? Tehát érzelmileg hogy mentek végig ezen a jeleten? Hát mindenki utánam ül le, mert ugye én vagyok a polgármester, és bejön a csőcselék, ugye a szabadságharcosok, és ott egy kicsit tehát haragos a helyzet, mert ki akarják dobni az egyik képviselő urat, aki eléggé, hát hogy mondjam, tisztelettudóan viselkedik, mert ugye a törvényt akarja követni, de én ezt megakadályozom és lepecsételem a 12 pontot. Szepesi polgármester úr, tiszta szívéből akadályozza meg és pecsételi le a 12 pontot, vagy nyomásnak enged? Mit gondol magában? Hát inkább nyomásnak engedek, hogy ne hajtsák ki mellőlem a képviselő urat. Hogyan készültetek erre a játékra? Együtt készültetek, külön-külön utánaolvasással? Hogy történt a rákészülés? Hát szerintem mindenki készült külön-külön is, de már elpróbáltuk ezt a jelenetet itt is többször, meg az iskolában is. Mit jelentett ez mondjuk az osztályotok szempontjából, a közösség szempontjából, hogy ez egy ilyen játék? Hát nem tudom, én nagyon örültem, hogy megkaptam a szerepet, és szerintem mindenki örült, hogy eljátszhatjuk ezt a többi iskolatársunk előtt. Mit gondolsz, miben más ez érzésben nektek, fiatal felnőtteknek már lassan, mint egy iskolai ünnepség, ahol végighallgatjátok az egészet? Itt nem csak hallgatnunk kell, hanem játszanunk is kell, és szerintem ez nem is annyira unalmas, mert itt több helyszín van, és
és így többet tudnak látni a diákok. Másképp gondolsz március 15-ére, mióta ezt játszátok? Hát, talán igen, mert így legalább bele tudtam élni magamat. Üljenek le! Uraim, üljenek le! Polgármester úr, mi ez a zavargás? Uraim, az imént beszéltem Rosenbaum őrnagy úr futárjával. Na végre, akkor most már rend lesz. Uraim, a katonaság tétlen marad. Nincs felsőbb utasításuk, így nem csinálok semmit. De hát a lárvászok ide jönnek, a múzeum nem épülés volt, most pedig idehozzák a petíciót. Mit tegyek, ha betörnek a városházára? Én az országgyűlést nem nyitom meg, így semmi sem hivatalos. A szívem nem bírja az izgalmakat. Elrögtem bőle? Akkor kármester úr. Ön vezeti a tanácsot. Pestváros tanácsgyűlésének az ajtaja évszázadok óta zárva van, és ez ma sem lesz másként. Pestváros szenátusa örömmel fogadja Pestváros népét. Az ülés ezennel nyilvánosnak nyilvánítatik. Jó napot, korvácsos! Maguk berontanak ide, a furca sarát hozzák a terembe, így nem lehet tárgyalni azonnal kifelé. Uraim, önök a szabadság első festéjének a szabadság leheletét hozzá. A nép nevében kérjük, hogy Pestváros tanácsa sajátjaként fogadja el a 12 pontot, és folyamodványként küldje meg az országgyűlésnek. Na de mit kér a nép? Kívánjuk a sajtó szabadságát, cenzúra eltörlését, felelős minisztériumot Budapesten, évenkénti országgyűlést Pesten, törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben, nemzeti őrsereg. Az helyes, akkor lesz a figyel a rendre. Az csak jó, ha a katonaság nem mutatkozik az utcán. Még mit nem? Fegyverezzük fel ezt a csőcseléket! Amit a polgártárs mond, az a magyar nép, és követeli a közös terviselést, úrbéri viszonyok megszüntetését, képviselet esküdjék egyenlőség alapján. Nemzeti Bank, a katonaság esküdjék meg az alkotmányra, a katonákat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. Unió Erdélye! Uraim, a nép szava Isten szava, mindazok, amiket itt elősoroltam, kis különbséggel Pestváros sajátja. Tudnélik, ennek egy része követutasításként már adva van Pestváros követének, a többi pedig adva lesz. Amit kérnek, abban Pestváros semmit sem tud tenni, de a támogatásnak nem látom akadályát. Én, mint rólam tudják az urak, a közúnak nagy barátja vagyok, de engem nem lehet kényszeríteni. A tanács most a pontokat zárt ülés keretében megtárgyalja, addig az urak várakozzanak az ajtó előtt. Nem várunk tovább, eleget váltunk 300 éve. Az ablakokat! Nyissátok ki az ablakokat! Hadd hallják, mit zúg a tömeg! És most következik a közúgért küzdő képviselő kihaigálása az ablakon. Hát! Állj! Jegyzőkönyvbe kérem venni, hogy Pestváros szenátusa egy akarattal és egy szívvel elfogadta a nemzet óhajtásait. A kéréseket az országgyűléshez intézzük. Bizottmányanakra közlen fenntartására és a nemzeti őrsereg megszervezésére. Választmányt küldetik Budára a helytartó tanácshoz, a cenzúra megszüntetésére és Táncsis Mihály szabadságának kieszközlésére. Gyertek urak! Még egy győzelem vár ránk! Jöjjenek csak, jöjjenek velünk! Az egyetemi színhelye a református gimnázium volt. Utána a fiatal forradalmárok Táncsics börtönéhez vonultak a Kocsi utcába. Professzor úr, elnézést a késésért! No, az elkéső fiatal urak. Tegnap egész sok egy ünnepelték Szatmárinél Farkas Újzasszony ünnepelték. No, mi lehetne csendesen? Hadd folytatom a leckét. Szóval a Placetum Regium, azaz a királyi tetszvényjog, Jus Placeti Regii, az az állami jogkör, mely szerint a római pápától érkező összes hivatalos dokumentumok, illetve levelek, legyenek azok pápa dogmatikus témájúak, vagy egyházfegyelmiek, tehát a bullák... Hallotta? Petőfék a forradalmat csinálnak. Forradalmat csinálnak? Megint mi? Igen. Mit pusmognak az urak? Így nem lehet felkészülni a szigorlapi vizsgákra. Professzor úr, a Corpus Juris helyett inkább arról beszéljen, van-e jogom méltóságos rektor úrnak megtiltani, hogy az egyetem polgárai bált rendezzenek, és azon mi is részt vehessünk? A tanári kar csak a katonaságtól védi a diákokat. Maga meg lázít. Magaviseletből elbuktatja a professzori kar. Üljön le! Szóval, Magyarországon ez a jogkör Zsigmond királynak... Maga, híja haza! Itt az idő, most van soha! Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, választhatok! A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Polgártársak, miénk a mérnökkar is? Ez Petőfi! Ez a forradalom! Ez a szabadság!
Megyek veletek! Jobban tennék az urak, hogyha inkább leülnének a helyükre. Nem tanulom tovább a históriát, hanem én írom a történelmet. Nem értek el az Universitas, mikor az univerzumot. Professzor úr, ne állja az utunkat! Ott áll majd a krónikákban a neved, pesti ifjúság. A hon a halálórában benned lelte orvosát. Míg az országgyűlés ott fenn, mint szokása régóta, csak beszélt nagy sikertelen. Itt meggondult az óra! Vivát! Fiatal ember, mégis mit képzel magáról? Petőfi úr, ez a kokárda heraldikailag téves, ugyanis a kokárdát belülről kifelé kell olvasni. Ez egy olasz kokárda. De csinos! Menjenek uraim, de viselkedjenek nemes magyar ifjakhoz illően, és cselekedjék meg, amit megkövetel a haza. Utána mit jussák? Gyerünk! Indulás, indulás, indulás! Előadást tartó professzort alakítok, akinek az előadását megzavarja Petőfi Sándor és az őt követő március ifjúság. És köztünk vannak olyan diákok, akik már kezdetben az előadói teremben ültek és figyeltek, míg mások késtek, mert valószínűleg tudtak arról, hogy esemény fog zajlani. Hát ez skandalum. Hogy viselkedik a professzor? Természetesen felháborodva, mert én egy komoly ember vagyok, egy komoly témáról beszélnék, megpróbálnám a leendő ifjúságot nevelni valamire, és egy forradalom teljesen keresztbe húzza a számításaimat. Egy egész országnak a sorsa megváltozik. Milyen érzésekkel fogadja a professzor a bejövő fiatalokat, és milyen érzésekkel engedi el? Van-e valami változás a kettő között? Természetesen van változás, ugyanis, mint ahogyan láttuk és ahogyan tapasztaltuk az állammal kapcsolatban is, a felsőbb hatalom enged a népszavának, ugyanúgy a professzor úr is enged a diákságnak és a, így a népnek a szavának. Párhuzamot lehet a kettő között vanni. Oké, enged. Na de mi van a lelkében? Lelkében gondolom félelem, hogy mi történik akkor, hogyha a diákok azt fogják csinálni, amit azt hiszem a mérnöki karon, hogy defenesztrálták a professzor urat, aki tiltakozott. Ő ebben a rendszerben élt és elfogadta úgy, ahogy van. Ő nem egy fiatal ember, aki kiállna és kővel haigálna a tiltakozásképp. A viselkedése számodra milyen volt őt játszani? Kicsi megalkuvónak érzem magam sok tekintetben, szóval számomra nem igazán volt probléma megvalósítani ezt a fajta embert. Gyertek, gyertek! Szabadítsuk ki Páncsicsot! Verjük le a rabláncokat! Jöjjön! Gyertek közelebb, közelebb, polgártársak! Félkörbe! Polgártársak, gyertek! Gyertek, közelebb, polgártársak! Budára! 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 Veresszük a bilincseket és a láncokat, polgártársak! Szabadítsuk ki Páncsicsot! Hé, komán! Hová megy ez a sok nép? Azt mondják Budára! Budára? Oda meg minek? Kiszabadítják Stancsicsot! Budára! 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 De ki az a Stancsics? Te üvöltöztél itten? Azt hittem, te tudod! Polgártársak! Erre van szó! Polgártársak! Mindig el a szabadság fényét! Ha kell erőszakkal! Gyertek itt jól! Polgártárs az ászlót hagyja kint! Hozzák elém a fiat! Herr Táncsics, látja ezt a sokasságot? Átkeltek a jó hídon, feltöltek egy fegyverraktárat. Már most önön múlik, lesz-e vérontás. Mégis mit tehetnénk én, egy rabember? Csendesítse le a kiszabadítására érkezetteket. Ne szítsa tovább a feszültséget. Kend is tudja, hogy én csak a felsőbbség parancsa szerint jártam el. Kötelességemet végrehajtottam. Nincs többé cenzúra! Mi történt? Szabad a sajtó! Fellázadt az egyetemi ifjúság! Elfoglaltuk a nyomdát! A múzeumnál a népgyűlés elfogadta a petíciót. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. A vármegye és a városháza is csatlakozott. Átkeltünk a hajóhídon. Fátyákkal jöttünk, mint a diadalmenet. Egész Pest Buda velünk van. S fölmenénk az ős Budára. Fölrepültünk, mint sasok. Terhünktől a hőshegy lába majdnem összeroskadott. A tüzérek égő kanóccal álltak az ágyuk mellett, de senki sem lövetett. A katonáknak kiadatott a tétlenség iránti rendelet. A nagyméltóságú helytartó tanács sápadt vala és reszketni méltóztatott. És 5 percnyi tanácskozás után mindenbe beleegyezett. A sajtó szabad, Táncsics polgártárs! Nincs többé sajtóvédség.
És te is szabad vagy, édes Miskám. S a rabírót oly örömmel, s diadallal hoztuk el, aminőtt ez az öreg hely, Mátyás alatt ünnepe. Magyar történet múzsája, vésd ezeket követ be. Az utóvilág tudtára, ottan álljon örökre. Vigyük az írót Pestre! A nemzetiben már várják! Hinton! De kifogjuk a lovakat! Táncsicsnak, ez kiár! Pestre! Pestre! Polgártársa, Pestre! Pestre! Minek megyünk Pestre? Most jöttünk Budára! Döntse már el valaki, hogy Pestre vagy Budára! Pestre! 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 Gyerünk Pestre! Hát én most Táncsics Mihályt játszom. Ugye akit a 48-as forradalom idején kiszabadítottak a felkelőset a forradalmárok. Miért ülsz itt? Milyenek itt a körülmények? Igazából rendszer ellen vétettem, ezért lecsuktak. De elég sanyarú sorsom van, hogy itt van mögöttem a cellám, mondva. Igazából szalmákon alszom, illetve cipőm sincsen, mint látszik. Mit szólsz a tömeghez, aki megérkezett? Nagyon meglepődtünk. Ugye a katonák is nem tudtak hirtelen mit kezdeni velük, illetve nagyon örülök nekik, hogy kiszabadítottak és szabad lehetek. Az egész délelőttöd itt töltöd a pincében. Hogyan készültetek? Hogyan készültél te fizikailag, lelkileg erre az egész programra? Hát először is tegnap lejöttünk és kitakarítottunk, illetve felszórtuk szalmával a területet. Ezen kívül még ugye fáklyákat is hoztunk, amivel tudunk világítani, hogy még életszerűbb legyen a történet, illetve hát felkészültem ugye a hidegre, nem igazán vagyok felöltözve, és természetesen mindenki beleadta, amit tudott, és... Mit gondolsz erről a játékról? Hogy tetszik ez neked? Hát ez, itt az iskolában ez nagyon úgy, ugye ez az első ilyen, de szerintem ennek lehetne hagyománya, és tudnánk ezt folytatni tovább a több évfolyam is, és szerintem ezt nagyobb közönségnek is látnia kellene. Így át tudjuk élni, amit ugye tanulunk az órákon, és így közelebb kerül hozzánk. Illetve izgalmas itt a pincében ellen lenni, és előadni a többieknek. Nekem nagyon tetszett, így mi is részesei lehettünk, nem csak a szereplők. Mi meg vagyunk vele elégedve. Mit szólsz, ha az iskolatársaidhoz gondoltad volna, hogy ilyen színészi kvalitásokkal bírnak? Én gondoltam, én ismerem őket, hála Istennek, és büszke is vagyok rá, hogy ilyen színvonalú előadást tudunk létrehozni. Mitől volt ez izgalmasabb, mint mondjuk passzívan végighallgatni egy megemlékező programot? Hát a megemlékezésben általában verseket szoktak előadni, ilyen szerepeket nem szoktak oda vinni a templomba, meg ez így sokkal közelebb hozta hozzánk ezt az egészet. Amikor elkészült ez az ékszerdoboz, amit Kossuth térnek is hívunk, és meghallottuk azt, hogy lesz kávéház is a helyszínen, ez indította be a vezérhangját. Kávéház, városház, a egyetem, hát jó gimnázium, egyetem, szóval ez itt most már majdnem jó. És akkor itt vannak olyan épületek még, ami ilyen kis csarnoknak is, nyomdai csarnoknak is jó lenne. Pince biztos, hogy van a Kossuth tér környékén, és akkor még egy piasztér, hogy kimozgassuk, hogy adta magát a tér, hogy valami nagyon méltó tartalommal töltsük meg. És azt mondtuk, hogy március 15-én, ami arról szól, hogy birtokba veszük a magunk történelmi idejét és valóságát, március 15-én akkor mi vegyük birtokba ezt a teret. És valóban, hogy az ember most körbenéz, látja, hogy áramlanak, az egyik osztály jön, a másik megy, az egyik csoport jön, érkezik, és helyszínek vannak, és a helyszínek élnek. És akkor kollégákkal megbeszéltük ezt a dolgot, és adták magukat hozzá, talán érdemes felsorolni a neveket. Az egyetemi helyszíngazdája Muhi Barnabás tanár úr, a Pirvax az enyém lett, az osztály választotta ezt a helyszínt, hogy ők ezt akarják megcsinálni. A piaszteret Nagy Dániel tanár úr vezeti, a nyomdai helyszín az Mahler Márta tanárnőnek a rendezése. Nederman Katalin rendezte a városházát, és a börtön pedig Szakál Ferenc tanár úr menedzseli. Milyen hullámot, érzelmi hullámot indított el ez a vezérhangja az iskolában? Hát 6 tanár, 72 diák. Tehát 326 gyermekünk van jelen pillanatban, ebből 72 diák, közel több mint 5-öde vesz részt a műsorban magában. A titkózás, a készülés átragadt a többiekre is. Volt egy nagyon feszült várakozás, és egy nagy izgalom, hogy meg tudunk-e feszülni ennek. Nagyon jó volt az, hogy a környék is adta magát hozzá. A polgármester úr első szóra adta a városházát,
Hát mi kértük, hogy újra játssza a polgármester szerepét, ez most elfoglaltságom, mint nem adhatom meg, de Beró Henrietta a polgármester azt mondja, hogy beállt, és polgármesterként, vagy helyettes polgármesterként ő fogja a pecsétet rátenni az ifjak követelésére. Aztán a kávéház Gottwald úr, aki rengeteget segített megint, hogy a mai napra már kávéház hangulatunk legyen. És azt kell mondanom, hogy próbáltuk mi osztályba is. A gyerekek ott is belevitték a tüzet, de azért egész más. A csarnok, a kandalló, ahogy az óra jut a kandallón, és itt tovább. Tehát ezek olyan varázslatok lettek, azok az asztalok mégiscsak mások. Fel lehetett ugrálni az asztalra, de a millió maga egyfelől, másfelől meg az élet. De ez a kettő találkozik most szerencsésen. Milyen hatásra volt ez a közösségre? Hát én az arcokat láttam most így elsőre, de valószínűleg a kamerák sokkal jobban látják nálam. De én azt láttam, hogy a reggeli egy kicsit ilyen részben várakozás, részben pedig hát ilyen reggeli állapot, az kezd eltűnni, és élni kezdenek az osztályok, a közösségek. A szereplők meg hát kifejezetten, tehát menet közben érzedik, hogy kattannak át egy emberek viszonyai, tehát érezni lehet benne a teremben, hogy most itt megváltozott két embernek az egymáshoz a viszonya, mert muszáj volt együtt jól dolgozni. Azért azt megtenni, vagy hogy az megtörténik, hogy a Pilbox kávéhez jelenet végén ugye a pincér hozza a likőröket, és a srácok felkiáltanak, hogy a srácok, lányok, itt lányok játsszák a szerepeket, de nem tűnt fel senkinek. Mm-hmm. Tehát amikor elindult a jelenet, akkor azt vettük észre, hogy már nem számít. Tehát ott vannak az ifjak. És azt mondani, hogy életünk a hazáé. És ezzel a rendülettel indulnak ki, miközben arról beszélnek, hogy le fognak lőni minket, és hogy veszélyes a vállalkozás. Életünk a hazáé. Tehát, hogy ez így el tud hangozni, és ezt megélik, és hogy mennek. És például nem látok abban gondolt, hogy zászlót kell vinni, és úgy kell együtt kell mozogni. Tehát azt gondolom, hogy ez mindenképpen valami egészen más élményt fog jelenteni nekik. Rögtön fel is adták a leckét, mert hogy akkor most ez minden évben lesz így ez az ünnepség, vagy hogy mikor ismételjük meg legközelebb. Nyilván majd értékeljük és végig gondoljuk. Hát, a városvezetés is megkérdezi, hogy és nem lehetne a város számára is megnyitni. Majd fogunk ezen még foglalkozni jó sokat. Most a gyerekekben volt egy nagy lendület és nagy tűz, ez biztos.